Ez egy titkos műhely, a galaxisunk óraterme. Cselkőzzek ide, erre a bolygóra. Ti nem tudjátok véletlenül, hogy hívják ezt a bolygót? Senki nem figyel rám. Mondjuk egymásra sem figyelnek. Itt az emberek a Földön még egymást gyilkolják. Mit csináltok? Nem menjetek bele a füstbe! Nem lesz szép új világ, akkor csak pusztítás lesz! Ember, mit csinálsz? Hová sietsz ennyire? Nekem itt még dolgom van! Vigyázni kell, szeretni kell, hogy legyen szép új világunk.